Szűk egy hónap múlva új képviselőket választunk úgy helyben, mint vármegyeszerte, illetve még ezen túlmenően Európa szerte is. A június 9-i választás legfontosabb tudnivalóiról tájékoztatott dr. Kis Imre jegyző, a helyi választási iroda vezetője. Korábbi választásokhoz képest ez egy speciális választás lesz, hiszen az önkormányzati választásokon kívül az európai parlamenti képviselőket is választani fogják a választópolgárok június 9-én, választani fogják a helyi önkormányzati képviselőket, a polgármestereket, választani fogják a megyei közgyűlés tagjait, és természetesen választani fogják az elmondottak alapján az európai parlamenti képviselőket is, valamint nemzetiségi választások is lesznek június 9-én. Hajdonánáson régóta működik a roma nemzetiségi önkormányzat, és mint elnök úr mondja, a hagyomány folytatódik. A jelölt állítás e tekintetben is megtörtént, a szavazólapon 6 képviselőjelöltre adhatják le a nemzetiségi névjegyzékben szereplők a szavazataikat. Az idei választás érdekessége, hogy mindössze 3 jelölő szervezet állított jelölteket városunkban. 3 jelölő szervezet állított egyéni képviselő jelöltet, illetve ugyanez a 3 jelölő szervezet listát is állított Hajdonánáson, még polgármester jelöltet 2 jelölő szervezet állított. A jelölő szervezetek nyilvántartásba vételük időpontja szerint Fidesz-KDNP összefogás Hajdonánásért egyesület, valamint a Mi Hazánk mozgalom. Mind a 3 jelölő szervezet mind a 8 egyéni választókerületbe állított jelöltet, míg polgármester jelöltet a Fidesz-KDNP, illetve az Összefogás Hajdonánásért Egyesület állított. A nyilvántartásba vétel időpontja szerint tudom ismertetni a választókerületi jelölteket. Polgármester jelölt Hajdonánáson 2 fő vette nyilvántartásba, 2 fő került nyilvántartásba vételre, a nyilvántartásba vételi időpontja szerint Nagyné Legény Ildikó, illetve Bódi Judit. A választókerületek jelöltjeit az alábbiakban szeretném ismertetni. Egyes választókerület Úri Dénes Mihály, Nagy Levente Bence és Olá Miklós. Kettes választókerület Dr. Csiszár Imre, Kálai Zsolt, Záhonyi Antal Attila. 3. választókerület Nagyné Juhász Krisztina, Bakó Sándor, Jenei Gábor. 4. választókerület Szabó Krisztina, Legány András, Nyakas Antal. 5. választókerület Kocsis Áron, Dr. Éles Júlia Viktória, Lukács Gáborné. 6. választókerület Dózsa Miklós, Hásász Zoltán, Németh Miklós. 7. választókerület Balog Tóth Zita, Bódi Judit, Lajtos Tamás. 8. választókerület Záhonyi István, Kállai Miklós, Lukács Gábor. Hajdonánáson már jó ideje megszokott választókerületek és szavazókörök, szavazóhelyiségek működnek. Van-e e tekintetben változás? Alapvetően a képviselők számában és a listán bejutó képviselők számában nincs változás. 8 egyéni választókerület van Hajdonánáson, és úgymond listás hely, így egyszerűen mondva, pedig 3 van. E tekintetben változás nincs a korábbi évekhez képest. Egy változás van, ez pedig a szavazás helyéhez kötődik. A választópolgárokat alapvetően ez fogja közvetlenül érinteni. A korábbi Kossuth utca 22 szám alatti ingatlan helyett a szintén a Kossuth utcán lévő, mindenki által úgy ismert családsegítő és gyermekjóléti szolgálat épületében lesznek a szavazóhelyiségek kialakítva. Így ugyanazok a választópolgárok, akik eddig a Kossuth utca 22 szám alá korábbi Hépszó Kft. Székhelyén szavazhattak, azok most a családsegítő épületében tudják leadni szavazataikat. Fontos a szavazókörök akadálymentesítése és bizonyos esetekben a mozgó urnák biztosítása is. Valamennyi szavazókör akadálymentes Hajdonánáson, természetesen mindig vannak olyan választópolgárok, akik ettől függetlenül nem tudják aznap a szavazóhelyiségekben leadni a szavazataikat. Számukra a lehetőség természetesen ezen a választáson is biztosítva lesz, hogy mozgóurnával adhatják le a szavazataikat. A mozgóurna iránti kérelmet folyamatosan be lehet nyújtani a helyi választási irodához ügyfélkapon keresztül, illetve magán a szavazás napján is
déli 12 óráig akár a szavazókörökben is lehet igényelni a mozgóvonát, és a bizottság két tagja a korábbi gyakorlatnak megfelelően minden igénylőt fel fog keresni. Az önkormányzati választás tekintetében picit mások az átjelentkezési szabályok, mint más esetekben. Az átjelentkezésre vonatkozó szabályok mások, mint az országgyűlési képviselőválasztásnál. Átjelentkezés a hagyományos értelemben, bár van lehetőség, de csak akkor, hogyha február 11-e előtt valaki tartózkodási helyet létesített azon a településen, és a szavazás napján ez a tartózkodási helynek a hatása, illetve maga ez a tartózkodási hely még létezik, vagyis van. Ez azt jelenti, hogyha valaki mondjuk át szeretne jelentkezni, akár egy nyaralás, vagy akár bármilyen más kórházi tartózkodás miatt, a hagyományos értelemben nem tud átjelentkezni, úgy, hogy a helyi képviselőkre és a polgármesterekre szavazhasson. Az országban történő átjelentkezés esetén csak az EP listára tudja leadni a szavazatait. Kérjük, hogy a választópolgárokat, hogy ezt fokozottan vegyék figyelembe, hiszen nincs az, hogy átjelentkezés esetén a hajdúnánási jelöltekre bárhol az országban leadhassák a szavazataikat. Fontos tudnivaló, hogy szavazni érvényes és arcképes okmányok bemutatása mellett lehetséges. Okmányok tekintetében változás nem történt, a korábbi személyazonosításra alkalmas fényképes okmányokkal lehet szavazni a választás napján. Mindenkinek arra szeretném felhívni a figyelmét, de ezt többször és folyamatosan fogjuk kommunikálni a helyi médiában is, hogy az okmányok érvényességére mindenki fokozottan figyeljen, hiszen csak érvényes okmányokkal lehet leadni a szavazatokat június 9-én. A mindenkori választások egyik jellemző kísérő jelensége a kampány, illetve a kampánycsend. Fontos tudni, a kampánycsendre vonatkozó szabályok már az előző választásnál megváltoztak. Április 20-ával megindult maga a kampány, és egészen a választás napján 19 óráig ez folytatható. Két előírás van, méghozzá az, hogy a szavazókörök 150 méteres körzetében választási gyűlés nem tartható, illetve már új plakát ki nem helyezhető, de alapvetően a kampánycsend hagyományos értelemben már nincs. Országszerte szólnak hírek a választási plakátok, utcai hirdetések megrongálásáról és egyéb szabálysértésekről. Hajdúnánáson a kampány szintén április 20-án elkezdődött. A lakosok láthatják, hogy ez alapvetően egyelőre plakátok és molinók kihelyezésében nyilvánult meg közterületeinken. Az önkormányzat tulajdonában lévő kandelláberekre két jelölő szervezet kért tulajdonosi hozzájárulás, mint két jelölő szervezet ezeket megkapta. Egyéb esetben pedig a szolgáltatókhoz fordultak a jelölő szervezetek. A helyi választási bizottság egy esetben hozott döntést plakátok jogszabály ellentétes kihelyezéséről. Ez gyakorlatilag a plakáton lévő impresszum hiányosságára vonatkozóan tett megállapításokat. A meghozott határozat a hajdúnás honlapon elérhető, egyébként a jelölő szervezet ezt a hibát korrigálta, és a plakátokon felülragasztással ezt a hiányosságot pótolta. A választások szabályszerű menetét, törvényességét a helyi jelölő szervezetek delegáltjai mellett nemzetközi megfigyelők is szokták ellenőrizni. Az elmúlt országgyűlési választáson szép számmal voltak jelen városunkban is. A nemzetközi megfigyelők jelenléte mindig egy lehetőség. Előzetesen erről a települések helyi választási irodák értesítést nem kapnak. Többnyire a szavazás napján vagy a szavazás napját megelőzően jelenhetnek meg, mint ahogy az elmúlt választás során is itt Hajdúnánáson, de egyébként erről előzetes tudomásunk nincs. A lehetőség adott. A jelenlegi önkormányzati választás a tekintetben is sajátos, hogy a június 9-én megválasztott képviselők, azaz az új önkormányzat, majd csak októberrel veszi át a város vezetését, illetve áll fel a vármegyei közgyűlés. Szintén speciális ez a választás a tekintetben, ugyanis a most megválasztandó képviselőtestületek, polgármesterek október 1-én lépnek hivatalba. Addig a képviselőtestület, illetve a megválasztott polgármesterek mindenhol
gyakorolhatják az önkormányzati törvényben és a helyi szervezeti és működési szabályzatban meghatározott jogaikat. Így lesz ez, így lehet ez Hajdúnánáson is. A képviselőtestület ülésezik, rendesülését egyébként munkaterv szerint júniusban és szeptemberben is tart a képviselőtestület, illetve szükség szerint nyilván nyáron rendkívüli ülésekre ugyanúgy sor kerülhet. A most elhangzott tájékoztatás mellett bárki felkeresheti a Városházán működő választási irodát, és érdeklődhet, illetve tájékozódhat az interneten is. A helyi választási iroda elérhetőségei mind a hivatal, mind pedig a város honlapján megtalálhatóak. Szeretném felhívni a lakosság figyelmét, hogy választás tekintetében ügyfélfogadási időtől függetlenül a hivatal nyitvatartásának idején mindig kereshetnek bennünket. A hajdunánás.hu önkormányzati oldalon külön választás fül lett létrehozva, ahol minden információt aktuálisan, naprakészen és hitelesen megtalálhatnak. Továbbá szeretném felhívni a választás.hu című oldalra is a választópolgárok figyelmét, hiszen a szükséges nyomtatványokat, a használható nyomtatványokat ott megtalálhatják, legyenek szívesek ezeket az oldalakat látogatni, és bármilyen kérdés esetén az ott megjelent elérhetőségeken keressenek bennünket.